Üdvözlöm! Ebben a rövid videóban bemutatom, hogy lehet a NAV-hoz feltöltött számlák közt könnyedén keresni, szűrni és az eredményt exportálni. Az e-számvitel.hu egy új, a könyvvizsgálati munkát segítő alkalmazás a Dimenzió Kft-től. Az alkalmazásba belépve a NAV online számlamodul számlák menüjébe jutunk. A modul segítségével az adóhivatal online felületére feltöltött számlaadatokból tudunk elemzéseket elvégezni. Az e-számvitel rendszerben a számlák letöltése automatikusan a háttérben történik, így mindig napra kész adatokkal tudunk dolgozni. A menüpontba belépve először a vizsgálandó céget válasszuk ki. Az alkalmazás nagy előnye, hogy egyetlen belépéssel a könyvvizsgáló az összes könyvvizsgált cég adatait láthatja. A céget egy legördülő listából tudjuk kiválasztani. A demo állományban csak egy cég, a demo cég található. A cég kiválasztása után választanunk kell, hogy a bejövő vagy a kimenő számlákkal akarunk dolgozni. Ebben a sorban van még lehetőségünk megadni, ha csak egy adott pénznemre akarunk szűrni. Ennek megadása nem kötelező, ilyenkor minden pénznem bekerül a listába. A legördülő listában azok a pénznemek jelennek meg, melyeken a kiválasztott cég kimenő vagy bejövő számlái kiállításra kerültek. Tehát azt látjuk, hogy a demo cég minden kimenő számlája forintos. A számlák lekérdezéséhez meg kell adnunk egy dátumintervallumot. Ez lehet a számla kelte, vagy a teljesítés dátuma szerinti. Példánkban a teljesítés dátuma szerint kérdezzük le a számlák adatait 2023. január 1 és 2023. június 30 között. A szűrés gombra kattintva azonnal látjuk az eredményt. Ha valamelyik számla tartalmára vagyunk kíváncsiak, akkor csak duplán rákattintunk az adott számlára és már is láthatjuk annak számlaképét, számlatartalmát. A képernyő jobb oldalán található opcióknál a lekérdezett számlák adatai Excel fájlba exportálhatók, ami a bevételekből történő mintavételes eljárás alapanyaga lehet. A típusnál kiválaszthatjuk, hogy milyen adatok kerüljenek exportálásra. Ha a számlafej adatokat választjuk, akkor egy számlához mindig egy sor fog tartozni. Ennél részletesebb az áfa szerinti bontás. Ilyenkor, ha egy számla több áfa kulcsot is tartalmaz, akkor a fájlban is több sorban fog egy számla adata megjelenni. A legrészletesebb a tételadatok lehetőség. Így minden tétel külön soron fog megjelenni az Excel táblánkban. Miután a típust kiválasztottuk, lehetőségünk van megadni a fájl nevét is. Alapértelmezetten a cég nevéből, a számla irányából, valamint az aktuális időpontból áll. Ha végeztünk a beállításokkal, nyomjuk meg az exportálás gombot. Az adatok mennyiségétől függően pár másodperc múlva elkészül az Excel fájlunk. Mivel nálam úgy van beállítva a böngésző, hogy automatikusan töltse le a fájlokat a letöltések mapába, itt csak meg kell nyitnom. Az exportált fájlban megtalálható minden fontos adat a számláról. Mivel én most a legrészletesebb típust választottam, a számlafej adatai mellett a tételadatok is láthatók. Módosító vagy sztornó számlánál látjuk az eredeti számla hivatkozást. Most nézzük át, milyen szűrési, elemzési, keresési lehetőségeink vannak még. A megjelenő lista minden mezőjére szűrhetünk. Például, ha a Barna BT számláira vagyunk kíváncsiak, akkor a névmezőbe írjuk be, hogy Barna, majd nyomjuk meg az Enter gombot vagy kattintsunk a szűrés gombra. Ha több cég is van, melynek nevében szerepel a Barna szó, akkor adjunk további karaktereket a kereséshez. Ha egy adott cég számláira vagyunk kíváncsiak, a névmező helyett használhatjuk az adószámmezőt is. Amennyiben a listában látjuk a keresendő céget, egyszerűen kattintsunk az adószámára és az beíródik a keresőmezőbe. A lista frissítéséhez ismét kattintsunk a szűrés gombra. A szűrőmezőknek különböző színű keretei vannak. Ez a keresés módjára utal. A kékkel keretezett mezőkbe írt adatoknak a mező elejével kell egyeznie. Tehát ha csak a februári számlákat akarjuk látni, akkor a számla kelte mezőbe írjuk be 2023-02. Egy keresőmező tartalma a Ctrl és Del gombbal egyszerűen törölhető. Ilyenkor automatikusan frissíti is a program a listát. Ha az összes mezőt törölni szeretnénk, nyomjuk meg a szűrők törlése gombot.
A sárga keretes mező teljes egyezést jelent, míg a zöld mezőbe írt adat bárhol szerepelhet az adott mezőben. Például ha az összes BT-re vagyunk kíváncsiak, akkor a névbe írjuk be, hogy BT és nyomjuk meg az Enter gombot. Kereshetünk könyvvizsgálati szempontból lényeges készpénzes számlákra is. A NAV rendszerében a fizetési módok angolul szerepelnek. Tehát példánkban a cash szóra keresünk. Látjuk, hogy a demo cégnek nincs kimenő készpénzes számlája. További hasznos lehetőség a nettó összegre, illetve áfa összegre történő keresés. Keressünk rá például a 100 és 200 ezer forint közé eső számlákra. A megjelenített sorok alapesetben a számlakelte szerint vannak rendezve, de bármely mező szerint lehet növekvő vagy csökkenő sorrendbe rendezni. Ezt a mező név utáni nyilakra kattintással tudjuk megtenni. Első kattintásra növekvő, még újabb kattintásra csökkenő sorrendbe rendezi a listát. Lehetőségünk van több mezőre is rendezni. Ehhez tartsuk nyomva a Shift billentyűt és kattintsunk a következő mező nyilaira. Például rendezzük a kimenő számlákat cégnévre, azon belül kiállítás dátumára, majd azon belül a nettó összegre. A rendezés megmarad akkor is, ha változtatunk a szűrésen. Például szűrjünk csak a barna cégre. Láthatjuk, hogy elsősorban a cég nevére rendezve jelenik meg a lista, azon belül a számla keltére, majd ha egy nap több számla került kiállításra, akkor a számla értéke szerint lett a lista rendezve. A lista alján láthatjuk a listában szereplő számlák nettó, áfa és bruttó összegét. Köszönöm, hogy végignézte ezt a rövid ismertetőt. Ha szeretné ön is kipróbálni, lépjen be az e-számvitel.hu weboldalra. Ha tetszett a videó, kérem ne felejtse el lájkolni és feliratkozni a csatornánkra, hogy ne maradjon le a legújabb anyagainkról.